Petőfi Sándor, három madár. Három madár van, akit szeretek. Három madárról mondok éneket. Ha oly szép lenne róluk énekem, ami nagyon én őket szeretem, amennyi boldogságot, örömet ezen madarak nékem szerzenek. Az első madár egy kis cinege, nem sérti őt a télnek hidege, nem háborítja őt meg semmi vész, télben, viharban vígan fütyörész. Vígan ugrál a száraz ágakon, mint a pillangó a virágokon. Ugrál, miként a gyermek gondtalan, jön és megyen, máshol van untalan. Alig képes kísérni őt a szem, kedélyede cinege, kedvesem. A második madár egy csalogány, elrejtve él a lombok alkonyán. Nem látja másodtan, s mást ő se lát, kis fészke néki az egész világ. Ebben dalolgat, s ha dalolni kezd, elfolyt az alkony minden némüneszt, hogy meg ne háborítsa énekét, hogy gyönyörködjék a föld és az ég. Gyönyörködjék-e dalban, ami nő hozzánk csak legszebb álmainkban jő, amelynek minden hangja eltemet egy bánatot, és szül egy örömet, mert mindenik hang egy szent szerelem, ez a csalogány szíved, kedvesem. A harmadik madár egy ifjú sas, szárnyának röpte merész és magas, a villámokkal egy tanyán lakik, s tekintetét fölküldi a napig. Nyugodt időben alszik, elvonul, de ha vihar jön és üvölt vadul, fölébred a sas szendergésiből, és a viharnak karjaiba dől, és vinni hagyja magát általa, mint viszi a lovast a paripa, rémítő bátran, szörnyű sebesen, ez a sas a te lelked, kedvesem. Kedélyed gyermek, szíved asszony, a lelked férfi, te csodás mesés teremtmény, s én valóban nem tudom, mi több, szerelmem vagy csodálatom.